Hallod, Tomika, ott folyik a benyó. Nem megy? Aha. Na, már ott van egy megfordulás. De már ott is van. Egy cukorkát. Valami kokát. Robita! Ennek is leszakadva az orra? Akkor jobban túlja a levegőt. Leér az orra. Micsoda információ. Jó, az hol Ez mi? Ez hogy jöttem, basszus? Nem tudom. Lajos! Gyere előrébb. Ide, ide, ide. Ki van az egyen? Hagyos nagy kockába! Várjál, várjál! Várjál, nem kell semmit tologatni. Mondom, mindjárt. Figyeljetek! Semmi gond, figyeljetek rám! Az első pár körbe nem kell megölni egymást! Jó? Várjál 13 körödön! Még egy lassú, bevezető kör, és leálltok ide! Jó? Tomika, egy söprűt nem tudnánk, mert ott olyan szarlan a pályán. Jól indul a szezon. Tomika, nincs még egy seprűtök? Van csak egy Várjál! Emő! Fék! Várjál! Peti, kimennél a képből? Várjál, nagy fut, hogy van már? Ez az orosz amerikai egy kütyö, mind a kettő made in Taiwan. De hirtelen mindenki előttem volt, és se tudtam merre menjek. Fék, Emő, megállsz! semmi gond nincsen. Egyébként biztos, jól csináltam, mert elengedte egyenesen. Ja. Vagy hogyha igen. Előadni nem voltam videót, de hányban nincs lehet, mert itt ezt a mondatot az elején. Söprűt keressünk. Az már ott van egy söprű. Ja, nincs több.
Valahogy kell, Annak agyalukkal szerintem most. Vagy ott nem hordál? Ott szerintem nem viszont. Nem volt. Jól indul a szezon úgy. Jaja, mi? Jól indul a szezon úgy. Ez a Lacié. Hallod, csapottok be, ez a Lacié. Egyenesen belül.